Na, sziasztok srácok, rányom egy kis storytime itt TikTokra, itt van velem Dániel. Hello. Nos, próbálunk ma egész nap Linuxot telepíteni, viszont volt egy kis baj, amit Dani mindjárt elmagyaráz. A Garuda Linuxot semmiféleképpen nem tudtuk telepíteni a számítógépre, valami el van baszva a telepítőbe. Várjatok. A Nobara azt sikerült feltelepíteni, de aztán ugye a második újraindítás után ő úgy döntött, hogy többet nem fog betölteni a rendszerbe. Szóval most bazájtot telepítünk. Most viszont arra rájöttünk, hogy lehet, hogy nem is a Linuxal van gond, hanem a számítógéppel. Így van, már nem nyitja meg az eszközkezelőt a Windows. Le van hallva az egész. Úgyhogy lehet, hogy nincs semmi baj a Noborának se. Nem tudom. Körülnézünk majd a BIOS-ba, hát ha ott történt valami. Igen, ott elég sok dolgot kellett állítgatnunk ahhoz, hogy egyáltalán föltelepítsük, majd rájöttünk, hogy nem lehet. A USB 2-es pendrive kell, igaz, Dániel? Hát igen, hát már mindent megpróbáltuk, már ott tartottunk, hogy már monitort cserélünk, de szerencsére mindössze annyi volt a gond, hogy a telepítőben van hiba végül, de ez még az izénél volt, a Garudánál. Utána szedtük le a Nobarát, és az percre indult. Igen, és az ott baszódott, igaz, hogy az Nvidia-t kezdtük el csesztetni, telepíteni. Ja, csesztettük egy picit az Nvidia-t, mert már kitalálta, hogy neki kell az Nvidia vezérlőpult, mert hogy ő szeretné átállítani performance-ra, meg ilyesmire. Azóta a Nobara sem hajlandó elindulni, úgyhogy betöltöttünk a Windowsba, hogy kiírjuk a bazájtot, amit írunk is, és közben meg nagyjából kiderült, hogy nem hiszem, hogy a Nobarával van gond, hanem úgy konkrétan az egész számítógép egy halott. Igazából annyi a lényeg, hogy már mindenképp szeretnénk új videót, már körülbelül egy hónapja nem volt fönn semmi. Már nem volt se időnk, se energiánk, se semmi ötletünk abszolút, hogy mi legyen. Ezt meg így kitaláltam, aztán itt szopunk vele. Mióta, Dani? Délután 1 óta? Most lesz 6. Mindjárt 6. Mindjárt 6. És azért is mondom, hogy nem a Linux, meg nem az Nvidia driver lesz a gond, mert megpróbáltuk nem is tudom, hogy hívják ezt a parancsot, az E gombbal beütni a Linux után, a Linux sorba, és még úgysem indult el. És még a Safe protokoll se indult be, szóval szerintem csak szimplán valami történt a géppel, ami nem tetszik a Linuxnak. Bár a Windows is bajozik. A Windowsnak mindig van valami baj a srácok, lányok, nem tudjuk mi okból kifolyólag, de